Autóalkatrészben ott is vannak bontók, és marha jól mennek meg. Főleg mostanában, hogy angol belépett. Mindig angol alkatrészeket vettünk, azt balra olcsó volt. És magyar telefonszámod? Nincs magyar telefonszám? Tudok adni azt is. Azt is tegyünk meg jegyet elé. Egy chip. Csináltam videót, Andi. Zajnál például ennek ez egy wifi rendszer van, váltó, szóval ennek ugye az alját így. Tehát nézzük, hogy ez egy Csörlő, kampó. csörlő minden. Van nálam is egy-két Hát a váltó az itt van benne konkrétan. Ez egy 5000 darabos. Jó. Nyugodtan gyertek be az Vegyél fel engem. a gyerekek sokat jártak velünk jönni. Sákány! Lehet, hogy itt nállítom minden. Na, meg is van, amit kerestünk. Itt minden elérhető.